Azt nem mondom, hogy rohadt kíváncsi voltam erre mindig is, de hát most legalább akkor megtudjuk, hogy mert vakarom a fejemet, nem egyszerű. Ez bármilyen kapcsolószekrény bárhol. Nekem, neked nem. Teljesítményelektronikai eszközök, PLC-k, irányítástechnikai szoftverek, kapcsolószekrények, sziasztok! Az iménti dolgokat hallva nyilván nagyon kevesen jönnek elsőre izgalomba, viszont ha azt mondom automatizálás, digitalizáció, virtuális megoldások, akkor talán már jobban csúszik a téma. De akárhogy is nevezzük, egyre kevésbé tehetjük meg, hogy kizárjuk az életünkből mindezeket, hisz ott vannak már mindenütt. Úgyhogy a következőben megpróbálom ezt az informatikának is egy nehezebb területét picit lehozni az átlag felhasználó szintjére. Ebben azért nagy segítséget és kapaszkodót jelentenek majd az olyan kézzelfogható dolgok, mint például a Győri Audi elektromos hajtásokat gyártó szinte teljesen automatizált üzemrésze, és a JÜSZ bútorgyártó logisztikai központja, ami elképesztő méretei mellett a világon is egyedülállónak számító automata magas raktára miatt is különleges. De a legnagyobb kapaszkodót Kozó Gábor jelentette, aki amellett, hogy mindkét helyszínen jelen volt, elvitt a munkahelyére is. Az egyik legnagyobb hazai szoftverfejlesztő a Siemens tulajdonában lévő Evosoft budapesti bázisára, és aki becsülettel kivárta, amíg felveszem a fonalat ebben a nem túl egyszerű témában. Igen, értem a kérdést. Csak Találtunk egyébként olyan területet, ahol lehetett esélyem, bár egy szoftverfejlesztő mérnökkel dárcozni sem egyszerű, mert ha éppen vesztésre áll, van B-terve. Tudnék rá programot írni, ha szerezni rá egy robotot meg tudnánk csinálni. Tehát tudnál a dárcra is programot írni. 30 állomásonként 30 művelet, de hogy ez a nagyságrend nagyjából, igen, nagyjából, ami egy villanyhajtással történik. Megvannak a lépések, hogy épül fel egy adott motor, azt el kell osztani állomásonként, hogy megfelelő ütemidő kijöjjön minden egyes állomásra, és akkor így tudjuk egységesen kiterhelni az állomásokat, és akkor el vannak osztva, hogy melyik állomáson pontosan milyen művelet történjen. Az Audinál 2018-ban állították üzembe az elektromos hajtásokat szerelő üzemrészt, ma már ott tartunk, hogy fél percenként lepottyan a gyártósorról egy motor. Az automatizált gyártási megoldások közül egy laikusnak biztosan a sok-sok AGV, az Automated Guided Vehicle a legszembetűnőbb, de ezek csak részei a nagy egésznek. Az automatizási rendszer legfelső szintje az a szoftver, ami egyfajta karmesterként vezényli az egész csarnokot, hogy mindig minden jó időben legyen jó helyen. A hierarchiában egyen lejjebb van az említett 30 szerelőállomás, amik ugyan összehangoltan működnek, de szigetszerű önálló gyártóegységként is értelmezhetők. A gyártási lánc egyik első ilyen szigeténél állunk meg, itt a robot által végzett feladatokat, hűtésbeszerelése, tömítések préselése, szerszámcsere, az operátor egy kontrollpanelről felügyeli, most egyébként az Audi Q8 e-tron hajtásának a gyártása zajlik. Igen, felülnézetből látod magát az állomást, ugye a szállítószalagot, látod a palettákat, látod azt, hogy milyen típusú motort gyártasz az adott palettán, és meg tudod nyitni a folyamat menüpontban azt, hogy pontosan milyen műveletek vannak az adott állomáson, mi kell ahhoz, hogy az állomás készre szerelje a motort. És az egyes műveleteket meg tudod nyitogatni. Látod a státuszát, hogyha sárga, akkor folyamatban van, hogyha szürke, még nem kezdtük el, ha zöld, akkor pedig már azon túl van az állomás, és megcsinálta a gép. Ez a kijelző, azaz a periféria, tehát csupán arra szolgál, hogy megvalósulhasson az ember-gép kapcsolat, és az operátor, ha kell, be tudjon avatkozni. A szerelőállomás folyamatait irányító agy, avagy logikai vezérlő, avagy PLC már egy különálló kapcsolószekrényben kap helyet. Van egy vezérlő egységünk, történetesen Siemens 1500-as PLC, aminek nyilván mi a fejlesztésében, mint termékfejlesztés részt veszünk. Ezt fogd fel úgy, mint egy mini számítógép, mert lényegében az, ennek van egy saját operációs rendszere, csak ez egy olyan speciális számítógép, amit direkt ilyen ipari körülményekre terveztek. Mert ő képes arra, hogy nyilván ilyen körülmények között, hőmérséklettartományokban 0-24-ben, ami fontos, ő el tudja végezni a munkáját. Otthon megteheted azt, hogy újraindítod a számítógépedet, itt nem teheted meg. Ugye ebben ez az érdekesség ezekben a vezérlőkben, hogy ő folyamatosan éveken keresztül 0-24-ben neki működnie kell, hibamentes. Mind a 30 szerelőállomás mögött van tehát egy PLC, azaz egy programozható logikai vezérlő, ami az üzembiztos agy.
Ha van agy, kellenek izmok is, az izmokat az ugyanennek a szekrénynek a másik szárnya mögött található irányítás technikáért felelős eszközök jelentik. Rengeteg forgómozgás, rengeteg lineáris mozgást látsz, és ezek a berendezések, ugye mindegyik mozgásért egy villamos motor felelős, és ezek az egyes kártyák, tehát egyesével, ez minden egyes motorhoz külön tartozik egy ilyen vezérlőkártya. Tehát lényegében a motornak az, hogy milyen sebességgel, milyen pozícióban mozogjál, ez a vezérlő egység. És ahány feladat van, annyi ilyen kártya kéne, hogy ahány villamos tengely ahány tengely van, ahány tengely. Most 1, 2, 3, nem tudom, ez 10, akkor ez 10 tengely. És az állomásonként nyilván változik, de egyébként, hogyha nagyon jól van standardre fölépítve egy állomás, ha bármelyiket kinyitod, és szoktuk mondani, egyet kinyitsz, láttad az összeset. Itt ugye az érdekes, hogyha mondjuk átmegyünk egy másik állomáshoz, egy hasonló szekrény van, valószínűleg méretben, elosztásban ugyanígy fog kinézni a szekrény, max mondjuk 3-mal kevesebb kártya, mert ott mondjuk kevesebb műveletet végez el az állomás. Ahogy Gábor mondta, ha láttál egyet, lényegében láttad az összeset, így most nem fogunk végigmenni a szerelési lépéseken és a kapcsoló szekrényeken, de ha már volt az egyik első, legyen az egyik utolsó is, ez lényegében a kézhajtás tesztelése. Ő egy kézhajtás, ő egy kész villamos hajtás. És akkor ő már csak tesztre jön. Így van, minden egyes villamos hajtásunkat, amit elkészítünk, azt teszteljük ezekben a fékpadokban. Vizsgáljuk motor és generátorüzemmódban is, hogy megfelelő teljesítményt tud-e leadni. Ezen kívül amúgy különböző rezgéseket vizsgálunk az adott tengelyeken. Vannak ilyen precíziós, vibrációs mérőeszközeink, illetve akusztikai vizsgálatot is végzünk rajta, hogy nem zajos-e. Majd, hogy nem teljes használat közbeni. Gyakorlatilag azt szimuláljuk. És minden motor át. Mintha az autóban lenne. És minden motor át. Minden egyes motor. A felállás itt is ugyanaz, amit korábban már láttunk, adott egy munkaállomás a hallott feladatokkal, adott egy kapcsolószekrény a logikai vezérlővel vagy a PLC-vel, amire a gépet telepítő cég rendszerintegrátorai üzembehelyezéskor feltelepítették a saját szoftverüket, és adottak a mozgásokért felelős irányítás technikai panelek. Az ember-gép kapcsolathoz itt is van egy kommunikációs felület, de ez itt nem fix, hanem mobil. A gép ugyanis nagy és meglehetősen zárt, a mobil kijelző révén pedig könnyebben körbejárhatók és megközelíthetők az állomás távolabbi részei is. És akkor ezen a ponton elhagyjuk Győrt és irány Budapest, célba vesszük az Evosoft bázisát. Kívülről ez egy teljesen átlagos irodaház, belülről először azt kapjuk, amit egy high-tech informatikai bázistól az ember vár. 11. kerületi Szilíciumvölgy. Az Evosoft egy közel 2000 fős szoftverfejlesztő cég. Gábor és a kollégái megszámlálhatatlan, elsősorban Siemens-es szoftverfejlesztési projektben vettek és vesznek részt. Az egyes emeleteken is azt fogad, amit várunk. Sok-sok mérnök dolgozik sok-sok számítógépnél, jövünk majd még ide is, de hogy kb. Ott tudjuk folytatni, ahogy Győrben abba hagytuk, az alaksorba megyünk, itt is vannak ugyanis tesztpadok. Ezeken a fékpadokon most nem villanyautókba kerülő hajtásokat találunk, hanem például gigaszivattyúkat meghajtó gigamotorokat, de ez most majdhogy nem mindegy, itt ugyanis nem a motorokat tesztelik, hanem jobbára a Siemens teljesítmény elektronikai eszközeit. Ugye attól függően, hogy éppen melyik teljesítményelektronikai eszközünket szeretnénk tesztelni, valamelyik motort ugye kiválasztjuk, van egy fékező, egy terhelés motorunk, és ugye ezzel tudunk különféle dinamikai vizsgálatokat is elvégezni, és nekünk a tesztelés tárgya az maga, azok az eszközök, tehát önmagában nem a motor. És itt igen, minden egyes adott esetben mondható, hogy tengelyenként van mondjuk egy ilyen. Ugye az Audiban megláttad, hogy ezek a kisebb méretű, tehát kb. Ez a méret volt, és akkor minden ugye ez maga a vezérlő, ez mondjuk ez egy teljesítménymodul, tehát ez különböző méretosztályokban kapható. Jó, na de az árambetáp az mindegyikhez ez nagyjából. Hát változó. Ott például megnézed, itt ugye ez egy vékonyabb kábel, itt már igen, itt már ugye ez a vastagabb pixelámi. Ez volt az alaksor, ahol tehát, ha úgy tetszik, gyári körülmények között tudnak irányítástechnikát, vezérlést tesztelni. Jöjjenek most az ipari automatizálásban kulcsszerepet játszó PLC-k szintjei. De mondhatnám azt is, hogy jöjjön az itt dolgozó mérnökök igazi játszótere, hisz a logikai vezérlőktől és az azokra itt programoktól nevezhető igazán egyedülállónak, ami az Evosoftnál folyik. Az Audinál ugye abban maradtunk, hogy minden kapcsoló szekrény egy PLC-t rejt. Itt ehhez képest. Na csak olyan viszonyításképpen, hogy kinyitottunk egy szekrényt, láttuk
benne, amit láttunk. PLC-t. Egy PLC-t. Pedig van 30 ilyen PLC. Az Audi-ban láttunk 30 darab állomás, az itt erre a 2 regszekrényre nekünk fel van építve az a mennyiségű PLC. És ez csak 2 PLC-vel teli rekszekrény volt. A házban több ezer darab, de talán pontosabb, ha úgy fogalmazunk, több tonnányi ilyen hardware található. Az, amit az Audi-ba láttunk, az mikor került oda be, évre nem kell pontosan, de nagyjából, és nálatok az mikor volt itt ezen a falon? Előtte hány évvel? Több éves fejlesztési ciklusokról beszélünk. Tehát amit itt látsz, az lehet, hogy 2 év múlva, lehet, hogy már jövőre, tehát vannak itt azért olyan eszközök is, ami már lehet, hogy jövőre meg fog jelenni, de van olyan, ami csak lehet, hogy 2-3 év múlva fog a piacon megjelenni. Ami ennek a lelke, az a rajta futó szoftver, a benne található szoftver, azon dolgozunk mi, és az ugye az még nincs kint. Az majd valamikor 2-3 év múlva meg fog jelenni. És ugyanígy, amit ott láttunk, az lehet, hogy azelőtt 2-3 évvel volt. Igen, pontosan. Itt. Láttuk a vezérlések tesztelésére alkalmas alaksort a motorokkal, láttuk a szoftverfejlesztés szintjeit, emellett van még persze csomó minden. Ebben a teremben például teljes élettartam tesztek futnak, azaz azt nézik, tényleg bírja majd az adott eszköz az előírt évig, hónapig, napig, és mindehez még Dunai panoráma is jár. Minden eszköz itt akar kikötni. Ha én ilyen eszköz lennék, akkor itt akarnék lakni. Igen. El lehetne még bolyongatni az épületben jó sokáig. Egy olyan hely van azonban, ahol még mindenképpen érdemes megállni, nevezzük ezt terepasztal szobának vagy showroomnak? Lehetne bármi, de ez lehetne bármi. Igazából az, hogy itt most éppen mit gyártunk, egyébként mit? Itt egy dobozkába teszünk bele egy azonosító, egy úgynevezett ilyen rádiófrekvenciás RFID chipet. És akkor ennek a logikáját... Ez megy végig, és itt színre, szagra, de nyilván színre. Tényleg, red, black. Le tudjuk választani, leválogatni. Ez az alapkiindulási állapot. És innen indult el az, hogy mi ezt hogyan tudjuk ugye akár szoftveres támogatással, akár valamilyen technikai megoldással úgy felpimpelni, hogy egy ipar 3.0-ból mondjuk egy 4.0 megoldás legyen. És hogy? Hát az egyik például a mesterséges intelligencia, itt van egy olyan kamera modul, aminek a képét itt a PLC mellett egy úgynevezett ilyen neurális hálózat dolgozza fel, aminek az előnye az volt, hogy megmutattunk neki egyszer egy jó munkadarabot, aminek mondjuk a tetején a kupak az sértetlen, majd csináltunk egy olyan kupakot, amin föltettünk egy fekete X-et. És ezt meg tudja különböztetni. Ezt elég volt neki nyilván így megtanítani, és utána ő már fel tudja ismerni, akár hogyha egy smiley van a kupakon. És ennek nyilván az az előnye, hogy ez a programozásban ez nagyon le tudja rövidíteni az időt. Nyilván azért annál jobb a rendszer, minél több jó és rossz mintát mutatsz neki, de alapvetően ugye az a cél, hogy ő felismerte azt, hogy ha valamilyen eltérés van, akkor onnantól kezdve ugye az egy rossz munkadarab, és ezt ennek megfelelően ugye a gyártósorunk a kameraképet kielemezve, ugye nekünk leválogatja a helyre. Raktárban nem is akármi, egy elég komoly raktárba megyünk majd tovább. Igen, ez egy hasonló megoldás, itt nyilván ugye ennek az a lényege, hogy itt van egy olyan alkalmazás, 3D-s gépészeti tervező szoftverben össze tudom kötni akár egy valós ipari vezérlővel, vagy akár egy PLC szimulátorral, ilyen is létezik. Számomra mondjuk az már egy lényege, hogy mielőtt ez az egész üzem megépül, pontosan. Azelőtt én már ezt, ha látom virtuálisan, ha látom magam előtt, akkor az egy óriási segítség, mert nagyon sok hibát előre ki lehet küszöbölni, költség, akkor helyi tervezés, meg akár teljes gépészeti. Igen, szoktuk azt is mondani ez a tesztelésben is igaz, minél előbb találok meg egy hibát, annál olcsóbb kijavítani. Ennek több vetülete is lehet. Lehet az egyik az, hogy igen, az építés előtt, mielőtt ezt a raktárat fölépítik, már megvan virtuális térben, a PLC program elkészíthető, tesztelhető, és lényegében mondhatni, oda megyek a gyárba, és azt mondom, feltöltöm a PLC programot, és minden működik, mert már lepróbáltam. Illetve van olyan is egyébként, hogyha én szimulálni szeretném, hogyha van egy meglévő raktáram, és azt szeretném megnézni, hogy fel tudom-e gyorsítani. És szoftveres úton tudom azt megnézni, hogy hol van a kapacitása határa. Hogy én ugye azt képzeltem, ez a budai szilícium, vagy ahogy te mondtad, hogy itt mindenhol embereket majd VR szemünkből fogok látni a gépénél, de hát azt mondom, hogy azért ez még nagyon nem biztos, hogy a közelítő. Még nem tartunk ott. Ez úgy fog majd eljönni, hogyha adott esetben egy ilyen modellben, mert te végig tudod ezt virtuális valójában. Tehát ott jöhet el a metaverzum, ott jöhet el a VR jövője, hogy itt ez a
hogy ezt már körbe is járod. És én fölveszem a szemeget, és be is megyek. És azért már van ilyen. Van ilyen, persze. De nem szükséges bemenni. Ehhez is lehetne, tehát ha most lenne itt egy VR szemünkünk, fölvennénk, akkor be tudnánk lépni ebbe a virtuális térbe, és akkor ott a fejed fölött a virtuális térben mozogna a daru. Nincs rá szükség, tehát most azért nem használják, nem az menő lenne, de nincs rá szükség, mert függetlenül ezt az alkalmazásomat így is le tudom tesztelni. Láttad-e már leszállás közben repülőről ezt a raktárat? Igen, én le vagyok nyugodva. Le vagy nyugodva. Hát az egyébként tényleg lenyugodva. Folyamatosan fotózom általában. És most mind a kettő elindult? És mind a kettő elindult, igen. Jöjjön akkor az utolsó mai megálló, a Jysk bútoráruház nagyjából Ecser és Ferihegy között található gigantikus régiós logisztikai központja. Ha már szóba került, ez így néz ki egy repülő ablakából. A mérete is talán így jönnek ki a legjobban, az építmény kis túlzással akkora, mint fél Ecser. A logisztikai központ két gigantikus, mondjuk egyszerűen kockából és egy laposabb, hosszabb téglatestből áll. A két 43 méter magas, azaz egy 10 emeletes háznál is magasabb kocka, avagy magas raktár miatt vagyunk most itt, de kezdjük a laposabb, hosszabb épületrésszel. Ez is tartogat érdekességeket. Kívülről nézve ez a rész az, amihez az áruval érkező és az áruval távozó kamionok csatlakoznak, belülről pedig ez a komissiózó, ahol külön-külön rakatokba összekészítik az egyes áruházak által rendelt bútorokat. Most kell megkapaszkodni. A komissiózó 800 méteres hosszával az ország legnagyobb egyterű épülete. És hogy minek kellett ekkora hodályt építeni? Azért, mert a magyar mellett innen látják el az összes horvátországi, boszniai, szerbiai, szlovén és szlovák Jysk üzletet áruval. Nyilván adja magát a kérdés, miért? Az volt a válasz, hogy azért van ez így, azért 6 ország, mert hogy még mindig olcsóbb elvinni innen mondjuk akár Boszniáig, mint hogy mindenhol megépíteni egy ilyen beruházást. Ez 100 millió euró? 200 millió euró. 200 millió eurós beruházás ez. Tehát ezt olcsóbb megépíteni egy központban is. Igen, ebben 4,5 millió kilométert tudunk megspórolni, illetve 3600 tonna szén-dioxid kibocsátás. Hogy ez itt van? Hogy ez itt van, igen. Vagyis bármi fura, de így jobban jönnek ki a kilométerek, mintha minden egyes országban lenne egy vagy több ilyen elosztó központ. A 200 millió euróból 100 millió volt a koronaékszer, az automata magas raktárrendszer. Ez leegyszerűsítve a következőképpen működik. A bútorokat tartalmazó konténerek Ázsiából egy hajós utazást követően kamionokon érkeznek meg ide a logisztikai központba. A konténereket itt kipakolják, majd a raklapokat a rendszer súlyra, méretre leméri, és hogy véletlenül se dőlhessenek majd le a bútorok a magas raktárban, körbefúrjázza. Ezután leolvassa a raklap egyedi vonalkódos azonosítóját, majd egy lift az első szintre viszi a palettát, itt aztán kötött simpáján mozgó kis szerelvények továbbítják azt a két black box, avagy a két magas raktár valamelyikébe. Ilyen Európában nagyon ritka, ahol most állunk, igen. Mert és méretileg viszont unikum. Unikum, teljesen. És ennél közelebb elvileg nem is nagyon lehetnénk a rendszer, a raktárrendszer. Nem, mert bármilyen kaput kinyitunk, onnantól már a biztonsági elemek letiltják a működését neki, hogy ne forduljon elő baleset. Ahogy az Audi üzemében itt is van egy a hierarchia csúcsán álló általános szoftver, ami a raktári folyamatokat karmesterként vezényli. Lényegében ez a program mondja meg a paletta, melyik magas raktár melyik polcára kerüljön betárolásra, az egyes üzletek rendelései alapján pedig szintén ez a rendszer dönti el, honnan kerüljön ki az adott áru. Ennek a központi szoftvernek itt neve is van, úgy hívják Extended Warehouse System. Az Audinál megismert szigetszerű alrendszerek itt nem szerelőállomások, hanem például egy lift, vagy éppen egy-egy a magas raktárban működő daru. Ezek itt is saját kezelőfelülettel, saját PLC-vel és saját irányítás technikával rendelkeznek, amik közül jó pár Gáboréknál, az Evosoftnál került fejlesztésre, tesztelésre, az applikációt pedig már a daru rendszer gyártójának a rendszer integrátorai telepítették fel. Ennek a darunak ugye az
is az érdekessége, hogy ez egy sínen mozog, ugye a villamos energia betáplálást ugye azt egy sínről kapja, mondhatni igazából múltkor csúnyán néztek, de mint a metró, ahogy közlekedik a sínen. És éppen egy darunak egy ilyen szekrény, és ez az adott daruhoz tartozó vezérlési feladatokat ellátja. És ugye van egy fölöttes rendszer ennek. Igazából a warehouse managementnek nem kell tudnia azt, hogy melyik motort, melyik szenzorjelet kell érzékelnie. Itt csak leküldi a PLC-nek, hogy én szeretném kivenni a, nem tudom, a 126-os raktár pozícióból ezt az elemet, és innentől már a PLC-re van az bízva, hogy ezt az egész darut oda mozgatja, nyilván beküldi a megfelelően a villát, kiveszi, majd elmozgatja abba a kirakodó pozícióba. És ugye alapesetben ugye ez a szekrény csukva, minden esetben ugye ez az ember-gép kapcsolat, tehát akár a karbantartó, akár a gépkezelője ezen a felületen tud ugye ebbe beavatkozni. Ez a panel és ezen futó alkalmazás, illetve az a rajz, ami megjelenik, az mindig az adott gyártónak arra van bízva. Van egy fejlesztő környezete, amiben mi ugye aktívan részt veszünk a fejlesztésben, és abban te ezt meg tudod rajzolni, illetve fel tudod tenni azokat a szükséges információkat, például mi most az aktuális pozíciója, mi az elért pozíció, mi a gyorsulás. Az Extended Warehouse System minden palettát beküld a magas raktárba, függetlenül attól, hogy annak a tartalma esetleg azonnal megy is ki valamelyik üzletbe. Kivételt a kerti bútorok képeznek, ezek a formájuk miatt nem palettásíthatók, így szezonon kívül az épületben, illetve az udvaron tárolják őket. A két magas raktárban összesen 24 daru működik, ezek símpályán szenzorok segítségével mozognak, tájékozódnak. A hivatalosan felrakógépeknek nevezett daruk formára olyanok, mint egy hatalmas fém keret, így ugyanis miközben a síneken oldalirányba haladnak, a keret belső átlóin emelni is tudnak, vagyis optimális a mozgásuk. A raktárrendszer, amiben egyébként 10 000 tonna acél került beépítésre, 16 szinten képes tárolni a palettákat. A rendszer minden egyes palettát besorol az 5 előre megadott magassági osztály valamelyikébe, és ez alapján dönti el, melyik sor melyik polcára kerül majd betárolásra az adott rakat. A rendszer még arra is figyel, hogy minden sorban mindig legyen minden árucikkből, így akkor sincsen fennakadás a boltok kiszolgálásában, ha éppen egy daru mondjuk meghibásodás miatt áll. Egy magas raktárba, avagy egy blackboxba 105 000 raklap fér el, összesen tehát 210 000 a maximális kapacitás. A magas raktárakat egyébként úgy tervezték, hogy oldalirányba tovább bővíthetők, annak ellenére, hogy még egyik raktár sem volt sosem tele, nagyon nem. Az egy érdekes, hogy mikor mi elindultunk itt, ugye az automatizálás az körülbelül egy erős évre rá, 3-4 évre ráindult el. Addig mi itt tároltunk mindent lent. Ezt úgy képzeljétek el, hogy furra megtelt az egész raktár, annak ellenére a legnagyobb raktár, és mikor betároltunk mindent, a magas raktárak 10%-on álltak. Tehát amíg nem volt magas raktár, addig igen, itt minden tele volt? Igen, minden tele volt furra, és ahogy betároltunk, 10%-ra volt megtöltve a magas raktár. Hozz vagy visz valamit? Igen. Melyik? Hozz vagy visz? Ezt nem tudjuk eldönteni, attól függ, hogy hol adja le. Tök jó. Tehát én nem tudom megmondani róla, hogy ő most betárolásra hozza, vagy kiadásra hozza. De jó. Aha, nagyon jó. Érdemes még picit szétnézni a szállítókocsik szintjén is, hisz még teljesebb képet adnak az egész rendszer összetettségéről. Mind a két magas raktárhoz tartozik egy-egy saját símpálya, mivel ezek önmagukba végződnek, ezért itt loopnak nevezik őket. Amikor a földszintről lifttel felérkezik a paletta a bejövő áruval, a Warehouse System már tudja, kiszámolta, melyik magas raktárba kerül majd betárolásra, és ennek megfelelően irányítja azt az 1-es vagy a 2-es loopra. A legközelebbi kocsi megkapja az utasítást a rendszertől, és viszi a palettát a daruhoz. A kocsiknak nem csak a betárolásban, de a kitárolásban is van szerepük, és talán a lépések már kitalálhatók, de azért a rendkedvéért. Amikor egy üzlet rendel valamit, akkor a központi rendszer kiszámolja honnan, melyik palettát kell előszedni, a daru ennek alapján a megfelelő polcáról kihozza azt, majd a szállítókocsi a leadó liftekhez viszi a raklapot, amit aztán targoncával visznek a komissiózó összekészítő részhez. Ja, ez már itt majd lefelé fog menni? Ez már itt, ő már kifele megy, igen. Kifele megy, hol adja le? Ott középen van egy lift, ezek a paletták oda a konvejor pályán bemozognak a liftre, és a lift pedig leviszi őket a földszintre, és a földszinten két irányba kiadja. És onnan már targoncával veszik fel.
A két simpálya össze is kapcsolható, ez azért lényeges, mert például hétvégén, amikor kisebb a nyüzsi, a rendszer végez egy kis szortírozást, vagy optimalizálja a raktárban lévő paletták elhelyezkedését, vagyis rendet rak. Még órákat el lehetne itt tölteni, van például egy hatalmas helyiség csak az elektromos targoncák akkumulátorainak a töltésére, de ugyanígy megérne egy fejezetet a logisztikai központnak az a része is, ahol az online rendeléseket készítik össze. Itt ugyanis a rendszer minden egyes árut egy szkenneres kapun enged át, majd miután levette a méreteit, egyénre szabott karton csomagolást gyárt hozzá, azaz minimális hulladékkal képes dolgozni. Szóval ma már egy modern üzemben, raktárban alig van olyan tevékenység, aminek ne lenne köze az automatizáláshoz. Erre próbáltam rávilágítani ebben a részben, de azokat is meg tudom nyugtatni, akik idegenkednek még picit ezektől a megoldásoktól. Dartsra például még nincs nagyon elterjedt robot. Még nincs. Majdnem sikerült. Dobok egyet én. Így kell dartozni egy szoftverfejlesztővel. Dartozunk, hát robottal egyszerűbb lenne. Felprogramozunk is, de az 724-be csinálná a robot. És mindig célba dobna. A videó az Evosoft támogatásával készült.